Na, nézzük ezt a csodát. Melyik oldalról? Underwhelming. Jó lesz. A mai videó tárgya egy teljesen átlagos fegyver. Ki fogja megnézni ezt a videót? Én komolyan nem értem, hogy miért akar mindenki a legjobb fegyverrel játszani. Mi az, amire igazából így szükségünk van? Hol van az a pont, amikor már elég jó ahhoz, hogy azzal játszunk? Azzal, hogy állandóan azon gondolkozunk, hogy a fegyverünk miért nem elég jó, és hogyan lehetne rosszabb, hogyan lehetne még sokkal jobb, elveszítjük azt, hogy azon gondolkoznánk, hogy mi az, amiben mi nem vagyunk elég jók. Szóval, hogyha valaki nem tud játszani, akkor bármit adsz a kezébe, igazából nem lesz hasznos a pályán. Viszont, hogyha valaki tud játszani, akkor szinte mindegy, hogy mit adsz a kezébe, akkor is hasznos lesz. Ha meg fejlődni akarsz, akkor igazából sokkal jobban jársz vele, hogyha egy rosszabb fegyvert veszel a kezedbe, mert akkor nincs hova takarózni, mert akkor nincs hova menekülni, nincs mi mögé elbújni, hogy jaj, ezzel a hatalmas fire rate-tel bárkit le tudok tartani, és akkor nem kell mozognom, vagy nem kell jobban céloznom, vagy valami ilyesmi. Szóval, ja, hogyha fejlődni akarsz, akkor vegyél egy szarfegyver, csatlakozz hozzánk, játsszál szarfegyverrel. Ja, mikor jutunk el oda, hogy jó az, ami van, kimegyünk és szarrá lőjük egymást. Olyan másnapos vagyok, hogy még homályosan látok, ez segít, nem? Olyan hangos a reddotom, hogy nem látom tőle, hogy hova lövök. Olyan hangos a reddotod? Hogy nem látom tőle, hogy hova lövök. Így van. És jól hallottad. Ez nem? Nem? Ez nem, ez már ennyi. Én már nagyon fel. Amúgy ennek a sebessége is teljesen elég. Persze. Bizonyságot. Igen. És akkor megyünk is? Én kicsit belőlem a fegyveremet szerintem. Itt vannak kb. 6-an. Dávid, hát jobbos kezed. Gyere, Dávid, fel! Megvolt! Nyomjátok ezt ki, mert itt az egészet kapucoltam, de igen, kihajtom. Alul is jönnek, tudjuk rá alulról. Megvolt! Szép! Akkor vége!
Vége! Vége! Nem, a másik oldal könnyebb. Igen. Az első emeleten az oldal jobb, a földszinten meg a rossz sem tudja. Ott mindegy, följebb meg van, ahol lehet. Hát igazából ez jobb, hogyha csak jobbkezes vagy. Ez a szív. Hát ezért szopom ki mindig ezt. Nálunk van ilyen? Jobbkezes vagy. Észre sem veszem, milyen fedezék van. Mi nem. Miért ferde rajtad a sisak? Azért, mert belül ezek a párnalomfaszok, ezek már nem a sisak miatt. A fejem ferde. Akarom két szinten menni valahogy el, vagy leszarjuk. Próbálom visszaigazítani, de nem megy. Jaj, te. Discount Billie Eilish. Mi? Mi van? Most kezdődik. Játék high. Abba itt kiabál valami hülye. Laci bácsi. Annyira előjöttél. Van napad? Nincs. Nincs? Nincs. Nem volt. Amúgy kimegyek ide a félútig, tudod ott. Itt lett? Aha. Dávid a sneaky. Dávid, menj ki a külsőbe. Dávid, ez jól lőtt. Megvoltál? Igen, rád lőtt. Csak lelőttem. Micsoda? Hát azt nem tudom, de lelőttem. Jó, jó. Micsoda? Melyek? Résbe. Nem a résből lőttem. Nem, hát egy ajtóba. Hát kiállt az ajtóba, hát most. Kiállt az ajtóba, mit csináljak? Hát ez a. Majd ebből tanul. Te is megvoltál. Lábbal lőtte le. Igen? Nem mindegy. Tudod mit mindegy? Adjad. Nem számít. Rájöttem, mi a baj a fegyveremmel, szerintem nagyon gyenge. Jöjj rá! Onnan is jó. Nem. Láb. Ezt hogy ide van. Nem hangzik kevésnek. Nem. Akkor csak simán nem adják meg. Igen. Ennyi.
Gergő, már megint mit csinálsz? Na, én nézem, hogy mit csinál a Gergő. Jól vagy? Mehetünk tovább. Hova? Előre. Ez azt szerintem mehetünk a másikra. Ja, ez igaz. Jaj! Wow!